Nagy-Britannia kis- és nagyvárosaiban a csukott ajtók mögött titkos készülődés folyik. Az új sötét középkorra készülök. Egy természeti katasztrófára készülök. Gondoskodom róla, hogy én és a körülöttem lévők mindenre fel legyenek készülve. Világvégeváróknak nevezik magukat, mivel úgy gondolják, hogy közeledik a világvége, ők pedig fel vannak rá készülve, hogy túléljék. 10 másodperce van az embernek, hogy felvegye a maszkot. Ha túl későn menekülünk el, végünk van. Ezek az emberek az egész életüket áldozzák rá, hogy felkészüljenek a katasztrófára, valamint több ezer fontot. Paranoiások, vagy csak kényszerképzeteik vannak, vagy a többi britnek ment el az esze, hogy nem csatlakozik hozzájuk. Az emberek nem értik, miért készülök. Én meg azt nem értem, hogy ők miért nem. Brit túlélési praktikák. A 21. században az űrzavar korszakát éljük. Erőszakos polgári zavargások, pénzügyi káosz és a természeti katasztrófák mindennapos résztvevői a híreknek. Egész Japán területén itt volt a legsúlyosabb a pusztítás. A város 95%-a romokban hever. Nagy-Britanniában a legtöbben a megszokott kerékvágásban élik az életüket, de egyre többen hiszik, hogy az ország egy katasztrófa felé halad. Ha Nagy-Britanniában megszűnne az áramszolgáltatás, és elfogyna az olaj, a lakosság többsége egy héten belül meghalna. Rossz dolgok pedig nagyon is történnek. Az emberek elveszítik az otthonukat egy tűzvészben. Árvizek vannak. Olyan katasztrófák történnek, amelyek súlyos következményekkel járnak. A 188 cm magas és 114 kilós Michael Sanderson volt katona, aki a Falklandi háborúban és Észak-Írországban szolgált. Nyugdíjba vonult, feleségével és 2 kislányával él. Az emberek gyakran kérdezik, hogy miért vagyok világvégeváró. Azt szoktam válaszolni meglepetten, hogy nem értem, hogy te miért nem. A világvégevárók legnagyobb félelme valószínűleg egy hamarosan bekövetkező természeti katasztrófa, és Michael is erre készül. Vegyük például a Katrina hurrikánt. A vízszint egészen addig emelkedett, amíg odáig nem fajultak a dolgok, hogy az emberek nem tudták elhagyni az otthonaikat, mert a víz már 10 méter mély volt. Az anyukám 85 éves, 2 kisgyerekem van. Ilyen körülmények között hogyan tudnám kimenekíteni a családomat? Az emberek nem mozdultak, otthon maradtak, és arra vártak, hogy majd valaki jön és megmenti őket. De senki sem jött. ...2005-ben Michael a hírekben nézte, ahogy a Katrina hurrikán lecsap a mexikói öböl partvidékére. 3 napja nem ettünk. Jobb lett volna, ha vízbe fulladok a házamban. A háznak teljesen annyi. Nincs otthonom. A belvárosban volt az otthonom, de teljesen odaveszett. Víz alatt van, nincs semmim. Ez mindenem. Meg a ruha, ami rajtam van. New Orleanson végigpusztított az egyik leghalálosabb vihar, amely valaha lesújtott az Egyesült Államokra. Ez a brit világvégeváró úgy érezte, hogy cselekednie kell. Látjuk, hogy nemzetközi szinten mindenféle katasztrófák történnek nap mint nap, de nem gondoljuk, hogy ezek itt is bekövetkezhetnek. Azt hisszük, hogy ilyesmi velünk nem történhet meg. Vagy mégis? Ha egy természeti katasztrófa csapna le Nagy-Britanniára, Michael nem várná ki a végét. Ezt a túlélők menekülésnek nevezik. Michael pedig egy felpakolt utánfutót tart fenn erre a célra, ami 24 órában indulásra kész. Íme az én menekülő járművem és a menekülő utánfutó. Minimum 3 havi ellátmányt tartalmaz a magam és a családom számára. Emberként leginkább élelmiszerre, vízre és alvóhelyre van szükségünk. Az utánfutó nagyrészt az ehhez szükséges dolgokat tartalmazza. A legnehezebb döntés persze az, hogy mikor induljon el az ember. Sokkal jobb, ha túl korán indulunk el, mert visszajönni mindig lehet. Ha azonban túl későn menekülünk, akkor végünk.
Pontosan délelőtt 11 óra van, és Michael megkezdi a menekülést. Természetesen ez még nem a valódi apokalipszis, hanem egy gyakorlat. Valódi vészhelyzet esetén Michael úgy tervezi, hogy ő és a családja mindössze 15 percen belül készen állna a menekülésre. Öt órával később Michael már el is helyezkedett a titkos menedékhelyén Walesben, ahol a próbakatasztrófát át fogja vészelni katonai túlélőkészségeinek segítségével. Az ellátmány, amit bekészítettünk, lehetővé teszi, hogy lassan és fokozatosan álljunk át egy lassabb és egyszerűbb életformára. Michael a próbameneküléseket is a lehető legélethűbben hajtja végre. Nem számít, mennyi mindent pakol fel az ember. Előbb-utóbb úgy is elfogy. Azért nem használtam a benzines tűz helyett, mert rengeteg tüzelővel vagyok körülvéve. Inkább veszem a fáradtságot, hogy felkeljek korán reggel, meggyújtsam a tüzet és tápláljam. Mindig felteszek egy kanna vizet, úgyhogy egész nap van meleg víz. Mindig le van főzve egy adag friss kávé is, épp úgy, mint otthon, úgyhogy nem kell nélkülöznöm. Semmi sem változott, csak áttértem egy egyszerűbb életmódra. Miközben Michael élvezi új távoli otthona kényelmét Walesben, 200 kilométerre keletre Surreyban egy másik világvége váró is egy természeti katasztrófától tart. Elég egy elektromágneses impulzus vagy egy erőteljes napkitörés, egy koronakidobódás, és a teljes nyugati civilizációban megszűnhet az áramellátás. Első hallásra talán science fictionnek hangzik. Royston Upson áruházigazgató valóban egy napkitörés okozta katasztrófára készül. A napkitörés egy hatalmas mértékű energiakibocsátással jár a nap felől. A Maja naptár is pontosan ezen alapszik. A napciklus minimumán és maximumán. Mi pedig épp egy maximum felé közeledünk. Megoszlanak a vélemények arról, hogy egy nagy erejű napkitörés valóban megszüntetné az áramellátást egész Nagy-Britanniában, vagy csak csúnyán leégnénk. Royston azonban nem kételkedik. A rendszer törékeny, mindenki van szolgáltatva az áramnak. Mindenki a szupermarketekben vásárol, de ha nem nyílnak ki a pénztárgépek és nem tudunk pénzt szerezni a bankból, semmit nem tudunk csinálni. Ekkor 72 órán belül beüt az anarchia. Ekkor vissza kell térnünk az iparosodás előtti vagy viktoriánus életstílushoz, de erre csak azok lesznek képesek, akik megfelelően felkészültek rá. Üdv mindenkinek, itt Royston és a Túlélő Ösztönök, az Egyesült Királyság egyetlen túlélésre való felkészülésről szóló műsora. Royston egy internetes rádióműsort vezet, ahol megosztja a jövővel kapcsolatos félelmét túlélő társaival. A túlélésre való felkészülés nem más, mint a biztosítás fizikai formája. Nem tudhatjuk, mikor sújt le egy katasztrófa, úgyhogy fontos, hogy be legyenek készítve az élelmiszer, a víz, a szerszámok és a felszerelés, mielőtt jön a baj. Royston nem tudja, hány készülődő hallgatja a műsorát. Ugyanakkor a neten bőven találunk videókat, amelyeken a britek menekülő csomagjaikkal kérkednek. Hadd mutassam meg az új késemet. Ez egy S10-es gázmaszk. A különleges légiszolgálat használhatta. Átnézem a zsákomat, hát ha találok benne valamit, amivel fel tudnám hívni magamra a helikopter figyelmét. A túléléssel foglalkozó internetes oldalak akár 300 000 látogatóval is büszkélkedhetnek. Ejtsünk egy pár szót a készételcsomagokról. Mindig szívesen várom a hozzászólásokat. Remélem hasznosnak találták a videót. Odaállt Surreyban Royston nem csak beszél a túlélésre való felkészülésről, hanem csinálja is. Sajnos a kamerával nem lehet igazán nagy látószögű felvételt készíteni, de azért körbevezetem önöket az éléskamrámban. A világvégevárás első szabálya, hogy a felszerelés rejtek helyét titokban kell tartani. Royston maga készítette ezt a videót, hogy megóvja a raktárát a fosztogatóktól, miután a napkitörés bekövetkezik. Hűtőláda, fagyasztóláda, egy étellel teli hordó, rizs, fekete szemű borsó, fekete bab. Van 2 hatalmas benzines tűzhely, amit a hadsereg használt. Vannak katonai benzinkannák, meg egy pár benzines tűzhely, petróleumlámpa. Több ezer fontomba került, mire mindezt összeszedtem, de még tovább fogom gyűjtögetni az élelmiszert, amíg meg nem lesz a 2 évre elegendő adag. Royston készen áll arra, hogy túlélje az apokalipszist, ugyanakkor nem egyedül szeretné túlélni. Egy katasztrófa vagy vészhelyzet esetén a végső cél a hosszú távú túlélés. Fontos, hogy legyenek mellettem emberek, akikről gondoskodhatok, és akik gondoskodnak rólam, és együtt fel tudjuk építeni, és fent tudjuk tartani a társadalmat. Összesen körülbelül egy tucat ember tudnék ellátni.
Létre tudok hozni egy hasonló gondolkodású emberekből álló közösséget, ahol az emberek együtt dolgoznak és segítenek építkezni. Tekintve, hogy milyen készségekkel és tudással rendelkezem, azt gondolom, hogy kényszerítve lennék a vezető szerepre. Egyesek közösségeket építenek, mások menedékhelyeket készítenek elő. Minden esetre a brit túlélők katasztrófára készülődnek. Van azonban egy brit, aki úgy gondolja, hogy az egyetlen garancia a túlélésre, ha elhagyja az országot. 70 millió ember él egy szigeten, és mind ugyanazokért a forrásokért fognak versenyezni. Edward O'Toole science fiction író elhagyta Nagy-Britanniát. Az elmúlt 14 évben elszigetelten él csaknem 2000 kilométerre hazájától, Szlovákia egy eldugott szegletében. Megismerkedett feleségével, Renátával, családot alapítottak, most pedig Edward igyekszik felkészíteni őket egy katasztrófára. A legvalószínűbb csapás, ami az emberiséget sújthatja, az a természeti katasztrófa. Szerintem vissza fog térni a sötét középkor. Fel akarok készülni rá, hogy a gyermekeim jó eséllyel túlélhessék. Hátra! Hátrébb! Hátra! Igen, szép lövés volt. Edward szerint még a kormányok is készülnek titokban egy katasztrófára. Rengeteg előkészület folyik ebben a pillanatban is. Például Kína és Oroszország hatalmas bunkereket épített föl. Oroszországnak elég bunkere van ahhoz, hogy akár az egész népesség elférjen benne. Amerikában vannak magánemberek, akik szeretnének bunkereket építeni, de nem tudják megszerezni a felszerelést meg a szakembereket, mert a kormány felbérelte a cégeket, hogy az ő bunkereit építsék meg. Egyértelműen folynak az előkészületek, sokkal, de sokkal magasabb szinteken. Vannak, akik úgy gondolják, hogy az ön elképzelése valótlan, sőt őrültség? Természetesen. Bár Edward félelmeit nem lehet alátámasztani, ő mégis a legrosszabbra készül. Az első lépés pedig az, hogy ne kelljen a szupermarketekre támaszkodniuk. Ami a túlélésre való felkészülést illeti, a nyúl ideális tenyészállat. Mind a fehérjebevitel, mind a szőrme szempontjából. A tartása nagyon egyszerű. Egy kis ketrecben elvannak, és szénával etetjük őket. Amikor elérik a körülbelül 6 hónapos kort, mennek a fazékba. Minden készülődőnek tartania kellene nyulakat. Jól van, kérlek, bocsáss meg azért, amit most teszek. Kívánom, hogy a következő életed jobb legyen, és köszönöm, hogy élelmet adsz a családomnak. El is pusztult. A túlélés arról szól, hogy vissza kell térni a gyökerekhez. A Szlovákiában töltött 14 év pedig megtanította Edwardot arra, hogy nem elég, ha tudja, hogyan kell megölni egy nyulat. Gyorsan túl kell lépni a kényeskedésen. Itt Szlovákiában és hagyományosan Angliában is nagyon szerették az emberek a tüdőt. Sokan megeszik a szívét is, de én nem rajongok érte. Ezt az állatoknak adom. Ez az. Kösd össze őket, aztán felakasztjuk. Nem Edward az egyetlen túlélő a családban. Megkérlek, hogy szedd le a kérgét. Nem is tudom, körülbelül idáig. Egészen idáig. Jó? 3 lábú állványt kell készítenem a nyárs 2 végéhez. A fiam pedig lehántja a fát, és arra fogjuk felnyársalni a húst. A gyermekeim imádják ezt az életmódot. Megtanulják, hogy mi a szükséges, és hogy hogyan kell improvizálni. Az ember nem tanulja meg ezeket a képességeket, amikor elmegy egy nagy szupermarketbe és bevásárol. Én úgy gondolom, hogy ezeknek a készségeknek az ismerete segít majd nekik túlélni, ha történik valami. Több órányi előkészület után itt az ideje, hogy megsüssék a nyulat. Ez lehet, hogy jobb, ha nem nézitek.
Így vagy úgy, de már körülbelül 15-16 éves korom óta készülök a túlélésre. Most, hogy családom van és 5 emberről kell gondoskodnom, arra kell koncentrálnom, hogy hogyan teremtem elő a betevőt 5 ember számára nap mint nap. Nem akarom, hogy a 4 éves kislányom éhezzen. Nagyon inas. Sportoló nyúl volt? Magasugró bajnok lehetett. Míg Edward családja azt gyakorolja, hogy áram nélkül elszigetelten éljenek túl, vannak brit világvégevárók, akik számára a távoli menedékhely nem jöhet számításba. Nézzük a városi túlélést. Képzeljük csak el, hogy bármilyen katasztrófa esetén, különösen ha elmegy az áram, a boltokat teljesen kifosztják és feldúlják. Eltűnik a közrend, és a város egyenesen háborús övezetté alakul. A természeti katasztrófák után a készülődők legnagyobb félelme a közrend felbomlása. 2011-ben zavargások alakultak ki Londonban, amelyek hamarosan Nagy-Britannia más részeire is átterjedtek. Otthonokat fosztottak ki, boltokat gyújtottak fel, és a csőcselék átvette az uralmat. Ha 12 évvel ezelőtt állnánk itt, azt látnánk, hogy lángokban állnak az épületek. Ez volt a zavargások egyik központja. A város veszélyes hely, mert rengeteg ember harcol ugyanazokért a forrásokért. Az lesz a vége, hogy a legnagyobbak, a legerősebbek és legalattomosabbak fogják megszerezni, ami még megmaradt. Az emberek kétségbe esnek, mert a készletek többsége 72 órán belül elfogy. Még egy nagy is kést ragadhat, hogy szerezzen egy kiló kenyeret a szomszédtól, mert elfogyott otthon az étel. Egy hampshire-i városban egy férfi arra készül, hogy túlélje a városi káosz jelenségét. Hogy kordában tartsák a zavargókat, előfordulhat, hogy ideggázt, könyvgázt vagy egyéb vegyszereket fognak bevetni, bármit, amivel meg tudják fékezni őket. Ezért, ha szeretnék észrevétlenül átsurranni egy zavargások sújtotta környéken, meg kell védenem magam. Ez egy vegyvédelmi ruha. Véd a nukleáris, biológiai és kémiai fegyverek ellen. Ez a lehető legnagyobb mértékben véd a környezeti szennyeződések ellen. Pete Stamford életvezetési tanácsadó, és már 5 éve készül a túlélésre. Abban az esetben, ha teljesen megszűnne a jogrend, inkább egyféle milícia próbálná leverni a zavargásokat. Míg a brit külvárosi lakók nagy része bezárkózott és döbbenten nézte a zavargásokat a tévében, Pete éppen a menekülést tervezte titkos menedékhelyére, ami mindössze 8 kilométerre található a várostól. Ezzel a felfújható kenuval tudok átkelni a vízen, hogy eljussak a menedékhelyemig, ami egy kis szigeten van, nem messze innen. Legalább 6 hetente vagy maximum 2 havonta tartok egy próbamenekülést. Egyfolytában ugrásra kész vagyok, hogy minden helyzetre fel legyek készülve. Most pedig beszállok, természetesen háttal, hogyha esetleg kicsúszna alólam, meg tudja kapaszkodni a stabil talajon. Hogy túlélje a társadalom összeomlását, Pete úgy tervezi, hogy egy lakatlan szigeten várja ki az időt a folyó közepén. Elviszem magammal a kenut oda, ahol az egyik rejtekhelyem van. Ott elrejtem, biztonságba helyezem, aztán megyek a főmenedékhelyemre. Pete tervének egyik legfontosabb eleme, hogy a titkos felszerelését különböző rejtekhelyeken elásta a sziget területén. Egy adott rejtekhelyet 3 különböző jelöléssel láttam el, mert ha nincs megjelölve és az ember elfelejti, hogy pontosan hová tette, nagyon nehéz megtalálni, mivel a levélzet évszakról évszakra változik, a földet pedig benőhetik a növények. Lássuk csak. Tartalékponyva, vitaminok, konzervélelmiszer, drót, amit a csapdákhoz használhatok. Ebben a kis edélyben pedig szerezhetek vizet. Felforralhatom, de sok más praktikus tárgy is van benne. Ez a doboz tulajdonképpen a túlélésről szól, de van egy másik rejtekhelyem is, mert nem tartok mindent egy helyen.
Mert hogyha valaki rám talál, ellopja a csomagomat, vagy esetleg elveszítem. Jobb, hogyha inkább szétszórva tartom őket a sziget különböző részein. Pete úgy gondolja, hogy túl tudna élni a szigeten, amíg helyre nem áll a közrend. Sok természeti erőforrás áll rendelkezésemre. Tudok vizet szerezni és tisztítani, a növényzet nagy része ehető, és végső esetben állatokra is tudok vadászni. Nem könnyen szánnám rá magam, de ha nincs más választásom, akkor természetesen kénytelen lennék, mert enni kell. Az egyik gyakori kérdés a fehérjebevitel problémája. Ha erről van szó, akkor mégiscsak el kell végeznünk a piszkos munkát. Ha húshoz akarunk jutni, meg kell tanulnunk vadászni. A vadászat rendkívül fontos készség a készülődők eszköztárában. Ha a jogrend összeomlik, és elfogy az élelmiszer a boltban, valahogy ételhez kell jutnunk. Ezért meg kell tanulni, hogyan kell. Nem olyan könnyű, mint gondolnánk. Az egyik oka annak, hogy itt élünk, az a környéken élő hatalmas vadállomány. Az elsődleges húsforrás a vaddisznó és a szarvas. Szlovákia ezen részén a vadászat szerves része a vidéki életmódnak. Szarvasféle lesz, igen, de csak őz. Szerintem még túl fiatalok és naívak. A filmekben azt látják az emberek, hogy valaki bemegy az erdőbe egy íjjal meg egy nyillal, lelövi a szarvast, majd kisétál. A valóságban ez nem így megy, csak Hollywoodban. Valójában a vadászat hosszú, fáradtságos folyamat. Nagy vadat csak úgy lehet levadászni, ha az ember sokáig várakozik egy helyben, és kivárja, amíg a vad oda megy hozzá. Az itteni vadászok vadászleseket használnak, amiből rálátni az erdő szélére, és így elég távol vagyunk az állatoktól, hogy ne halljanak meg és ne tudjanak kiszagolni. Csak ülünk és várjuk, hogy szürkületkor vagy pirkadatkor kimerészkedjenek az állatok az erdőből, és akkor lelőjük őket. A sógornőm lőtt valamit innen lőtte a szarvasbikáját még tavaly. 20-szorra sikerült neki. Itt ült egész éjszaka és várt. A vadászat nem is olyan könnyű. Egyáltalán nem, egy hosszú, fáradtságos folyamat. Egy szarvas egy Edwardéhoz hasonló családnak akár 6 hétre elegendő élelmet biztosít. Odaállt Nagy-Britanniában egy férfi úgy készül a katasztrófára, hogy a helyi Buckinghamshire-i vadakkal táplálkozik. Ettem már mókust, nyulat, szarkát. Egyszer megkóstoltam a hangyatojást is, de ugye ízlések és pofonok. Malcolm Bowler fadoktor már több mint 20 éve gyűjt fegyvereket. Ezek mind olyan fegyverek, amelyek alkalmasak vadászatra. Ezekkel a puskákkal lőttem nyulat, galambot, mókust. Könnyen leszedi őket. Ha nagyobb vadat akar lőni az ember, akkor inkább egy számszeríjra van szükség. Bár Angliában tilos számszeríjjal és íjjal vadászni. Azért jól jöhet vészhelyzet esetén, ha az embernek nincs más választása. Számomra a felkészülés olyan, mintha elsősegélyt tanulna az ember. Reméljük, hogy nem lesz rá szükség, de jobb félni, mint megijedni. Ha odáig fajulnak a dolgok, hogy magunknak kell megszereznünk a húst, akkor kénytelenek leszünk megölni egy állatot. A puskával való lövés mellett Malcolm azt is gyakorolja, hogyan kell csapdába ejteni a vadat. Ez egy nagyon egyszerű hálócsapda. Itt egy nyilvessző, amit 2 kampó tart, alatta pedig van egy háló. A nyilvesszőre rákötöttem egy zsinort, amit átvezettem azon az ágon. Ellensúlynak pedig egy farönköt kötöttem a zsinór végére, ami felrántja a hálót. Ezzel a csapdával a megfelelő helyen és a megfelelő körülmények között el lehet fogni egy nyulat vagy mókust. De egy nagyobb hálóval és a megfelelő ellensúllyal szinte bármit lehet így fogni. És már meg is van a nyúl, vagy bármi, ami belesétált a csapdába. Ez egy családnak talán egy napra elég, de mi a helyzet hosszú távon? Odaáll Szlovákiában Edward mindenre gondolt. Amikor a túlélés a tét,
A legfontosabb, amit tudni kell, hogy mennyi állatra van szükség. Egy évre előre gondoskodni kell az állatállományról. Ki kell számolni, hogy évente hány és milyen típusú állatra van szükség. Például, ha túlnyomó többségben 3-4 éves hímszarvasok vannak a környéken, akkor azok közül kell levadászni egyet. A borjút akkor még nem érdemes, mert azt hagyni kell felnőni, hogy tovább szaporodjon. Nagyon megfontoltan kell selejtezni. Amire a leginkább szükség van, az a tapasztalat. Sokat kell gyakorolni és tapasztalatot kell gyűjteni, mert amikor beüt a baj, akkor már késő. Éhen hal az ember. Sok minden történik mostanában a világban. Még mindig sokat beszélnek a globális pénzügyi válságról, az eurozónáról és annak esetleges összeomlásáról. Nem tudjuk, hogy a pénzügyi válság még meddig fog súlyosbodni, és hogy lesújt ránk a hiperinfláció. Amíg még van pénz a zsebünkben, addig fel kell vásárolni az élelmiszert. Azonnal el kell kezdeni, ez nagyon fontos. A hiperinfláció rendkívül súlyos következményekkel járhat. Az 1920-as években Németországban a Weimári köztársaság idején a német valuta összeomlott. A márka értéke a dollárhoz képest 4,2-ről 4,2 millióra zuhant. A pénz elértéktelenedett. Nem meglepő tehát, hogy a hiperinfláció aggasztja a túlélésre készülőket. Semmi sem garantálja, hogy a pénzügyi rendszer nem fog összeomlani, ami teljesen tönkretenni az általunk ismert nyugati világot. Mennyire van kitéve a 4 vezető brit bank az eurozóna válságának? Az országok egyre inkább eladósodnak. Megállás nélkül adunk kölcsön Görögországnak. A pénz meg persze azonnal eltűnik. Valójában senki sem keresi a megoldásokat, és ez aggaszt engem. A görög képviselők megvitatták, és hamarosan elfogadják a megszorítási csomagot, ami alaposan csökkenti majd a görög életszínvonalat. Stockportban, Manchester környékén él egy család, akik különösen aggódnak emiatt. Noreen és Simon Dillon felkészítik a házukat, hogy teljesen önellátóvá váljanak, mire a brit gazdaság összeomlik. Ipari mennyiségű tésztát, rist és babot halmoztam fel, és most már a liszt is elég jól gyűlik. Igaz, hogy rengeteg pénzt fektettünk bele abba, ami itt van. A tartós ételek, amik hosszú távon is elállnak, itt vannak fenn. Ezek a konzervek akár 25 évig is jók, és ezek elég drágák. Mindenkinek van életbiztosítása, lakásbiztosítása, és csak egy lépéssel tovább mentem, és beszereztem ételbiztosítást is. Ez nem csak egy hobbi, hanem már igazi életformává vált. Emellett termesztünk is élelmiszereket, vannak csirkéink is, és készítünk lekvárt, meg befőtteket. Nincs miért aggódnunk. A Dillon család számára az önellátás többet jelent, mint az élelmiszer előteremtését. Az a céljuk, hogy képesek legyenek teljes egészében áram nélkül élni. A tetőn napelemek találhatóak, a ház pedig vészhelyzet esetére elemes lámpákkal van ellátva, még a WC-ben is van egy. Ahogyan felemeljük a WC fedelet, kivilágítja a helyiséget. Miért? Hogy ne menjen mellé, különben a feleségem megöl. Dillonék számára a túlélésre való felkészülés családi elfoglaltság. Szerintem a gyerekek élvezik, hogy az apjuk kissé különc. Szeretnek gyűjtögetni, bogyókat szedni, és a nagyját meg is eszik. Ezt megeheted, ha akarod. Mindkettőt. Kérsz kesztyűt? Szedhetsz egy kis csalánt. Igyekszem átadni a tudásomat a gyerekeimnek. A két kisebbik, különösen Kylie, rendkívül fogékony. Kylie imádja ezeket a dolgokat. Hogy ezután már nem csíp a csalán? Mert kivágtuk a fullánkját. Vajon miután több ezer fontnyi élelmiszer került a szekrénybe és egy csalánom lett az asztalra, a Dillon család valóban felkészült egy globális pénzügyi összeomlásra? Az étellel, amit felhalmoztam, a csirkékkel az olban, a gyűjtögetéssel, meg a kis konyhakerttel, ami egész nyáron terem, körülbelül 1 évig tudnám eltartani magunkat. Azok a világvége várók, akik abban hisznek, hogy telepakolják a társasházi lakásukat tömérdek sok konzervvel, nem fogják fel, hogy már az első napokban ki fogják fosztani őket. Én nem csak felhalmozom az ételt, mint egy hörcsög, vagy egy mókus, abban reménykedve, hogy a világvége békésen elhalad mellettem, amíg én begubózom. A készülődés nem erről szól.
A Szlovákiában élő Edward úgy gondolja, hogy a többi világvége várónak is követnie kellene az ő példáját. A családommal megtaláltuk a megvalósítható alternatívát. Hagyományos módszerekkel, illetve azok szimulálásával teljes mértékben ki tudjuk kerülni az olajat. Edward már képes olaj nélkül élni, amit mi magától értetődőnek veszünk. Tulajdonképpen innen oldjuk meg az egész ház fűtését. Kizárólag fával fűtünk. Amikor elégetjük a fát, a meleg levegő először felszáll a kéménybe, majd onnan a csövekbe kerül, amelyek ezután elvezetik a meleg levegőt a különböző szobákba a ház alsó részén. A felső rész automatikusan felmelegszik a felszálló meleg levegőnek köszönhetően. Ez egy rendkívül hatékony rendszer, és nyilvánvalóan csak fára van hozzá szükség, és mivel egy erdő mellett lakunk, abból végtelen mennyiség áll a rendelkezésünkre. Az egész civilizációnk teljes egészében az olajtól függ, és majd amikor bekövetkezik az olajcsúcs, az olaj megengedhetetlen lesz az átlag emberek számára. A szupermarketekben kapható élelmiszerek ára is nagy mértékben felmegy majd, főleg a fizetésekhez képest, amik nem változnak. Azok évekig nem emelkednek, úgyhogy az életszínvonal hirtelen nagyot fog romlani. Nagy-Britanniának mindössze 67 napra elegendő olajtartaléka van. 2012-ben pedig már attól is pánikba esett az egész ország, hogy a tartálykocsik sofőrjei sztrájkkal fenyegetőztek. Az önellátó túlélő számára azonban nem az olaj az egyetlen kihívás. A legfontosabb, hogy burgonyát termesszünk. A burgonya a legalapvetőbb élelmiszer, amire egész évben szükség van a főzéshez. Ennyi burgonyából nem élnénk túl sokáig, de ha kell, tudunk még többet termeszteni. Van raktáron ültetni való burgonyánk. Úgyhogy szükség esetén ezen az egész területen tudunk burgonyát ültetni. Mivel 5 tagú a családunk, 5 embernek azért jó sok ennivalóra van szüksége. A veteményes kert is egy állandó élelmiszerforrás. Ha az ember csak felhalmozza az ételt, előbb-utóbb elfogy, és akkor éhen hal. Ha az ember évről évre termeli ki az élelmiszert, akkor előre gondolkoznia kell rajta, hogy mi kell majd jövőre. Mert ott van például a krumpli, ami évelő növény. A megfelelő ellátmány nélkül meg sem érjük a következő évet. Edward még a piszkos munkát is megoldotta. Itt van a szennyvíztartály. Tudom, hogy erről senki sem szeret beszélni. Ez az igazi tabu téma. Mindenki hozzá van szokva, hogy elmegy a WC-re, lehúzza, és minden újra tiszta. Ha viszont a civilizációnk valóban összeomlik, akkor ez sem fog működni többé. Ha az ember egy lakótelepen lakik, mihez kezd? Az embereknek egy óriási sokban lesz részük, mert minden, amit addig biztosra vettek, hirtelen megszűnik, és hatalmas kulturális sokkot élnek majd át. Miután már sok éves készülődés van mögötte, úgy tűnik, Edward már mindenre készen áll. Mindenkinek el kell azonban kezdeni valahol, még a világvége váróknak is. Egészen pontosan 2011 nyarán kezdett el érdekelni a túlélésre való felkészülés, közvetlenül a zavargások után. Azt gondoltam, hogy ez nem tréfa dolog. Ha ez a pár suhanc képes megbénítani Londont, mi lesz, ha valami igazán katasztrofális történik? London keleti részén az Amerikából kitelepült Annie Durbin nemrégiben kapott rá a készülődésre. Itt van az élelmiszer tartalékom. Vannak konzervek, gabona, bulgur. Igyekeztem egészséges dolgokat összegyűjteni. Van például mungóbabis. Néhány hónapra elegendő étel van itt szerintem. Azt gondolom, hogy ez elegendő is, mert ha valóban történik valami, akkor olyan sokáig úgysem maradhatok itt. Ennyi étel körülbelül elég is lesz. Itt vannak a túlélő dobozaim. Az utóbbi pár hónapban kezdte el összerakni a túlélő csomagot. Ez az egyik kedvenc tárgyam, a késem. Az én kis kommandós késem. Erősebbnek érzem magam tőle. Íme, dárdát is lehet belőle eszkábálni, mert kis lyukak vannak a nyelén. Ugyan nem tudom, hogy mire kellene nekem dárda, de sosem lehet tudni. Ez a kés mindig kapóra jöhet.
A felkészülés számomra egyfajta önállósági nyilatkozat. A kezembe veszem a sorsom. Nem szeretem tehetetlennek érezni magam. A zavargások alatt, amikor bezárták a boltokat, nagyon tehetetlennek éreztem magam, és azt gondoltam, ez nevetséges. Na hát, rengeteg minden van itt. Már egy ideje nem néztem át, úgyhogy érdekes lesz szembesülni vele, hogy mi minden van itt. A csomagban nem minden illik bele egy átlagos világvége váró felszerelésbe. Sokféle tárgy van itt, amiket az élet különböző területein használhatunk. Például több példányt eltettem a Koránból. Mivel Anglia legnagyobb muszlim közösségének a kellős közepén élek, sohasem lehet tudni. Jó dolog alkalmazkodni a környezetünkhöz. Rengeteg kis zacskó van itt, szájhigiéniával kapcsolatos dolgok, hajkefe. Miért érdekli, hogy milyen a haja? Mert az ember túlélés közben is csinos akar lenni, nem? A létfenntartás, meg hogy foglalkozzunk magunkkal, akkor is nagyon fontos. Különösen, ha körülöttünk minden összeomlik. Mint megtudtam, női túlélőként unikumnak számítok. Rajtam kívül nincsenek sokan, viszont én biztosan gondolok olyasmikre is, amikre a férfiak nem. Tettem el egy csomó óvszert, meg különböző sikosítókat, meg ilyesmit, mert az emberek még nehéz időkben is szexelnek. Sőt, talán olyankor még inkább, mert ez egy olyan természetes vigasz, amihez könnyen hozzájuthatnak. Azért jó erre is felkészülni. Sohasem tudhatja az ember, hogy kivel fog összetalálkozni odakint az utcán vagy a vadonban. Úgyhogy jobb, ha erre is felkészülünk. Annie sokat gondolkodott a legmegfelelőbb menekülési módon is. A neten úgy láttam, hogy sokan előre bepakolták a hátizsákot, és az indulásra készen áll minden pillanatban. Én úgy gondolom, hogy azért nem fog ez ennyire hirtelen bekövetkezni. A menekülés során ezeket a kosarakat is szeretném magammal vinni, és már felismertem a méretüket is. Igen, minden belefér az autómba, úgyhogy miután bepakoltam, mehetek is. Hogy képes legyen túlélni, ha egyszer valóban menekülnie kell, Annie-nek meg kell tanulnia boldogulni a vadonban, úgyhogy találkozik a túlélő szakértővel, Roystonnal. Tudja, hogy mi ez? Nyúlnak tűnik. Méghozzá jó nagy, egy mezei nyúl. Ha megnézi, még mindig benne van a vese és a tüdő. De még mennyire? Számomra létfontosságú készség, hogy el tudok készíteni szinte bármilyen állatot. Ezt a részt sokan utálják. Recs! Aztán jól bele kell nyúlni, és csak húzzuk lefelé. Megpróbálhatom? Természetesen. Most majd egyszerre húzza felfelé és lefelé, mintha levenne egy kabátot. Szépen, tempósan. Csak húzzam? Ne féljen, csak jól ráncsa meg. Nem félek, csak nem vagyok olyan erős, mint maga. Ez az, tovább, tovább. Kicsit izgultam miatta, mert féltem, hogy undorodni fogok tőle, de aztán nem volt semmi baj. Hadd próbáljam meg. Pattintsa el, csavarja meg és húzza szét. Istenem, megcsináltam! Elhatároztam, hogy továbbadom a tudásom. Sokan meg akarják tartani maguknak, de véleményem szerint, ha az ember tapasztalatnak és tudásnak van a birtokában, akkor tovább kell adnia, mert sokan vannak a világon, akár más generációk, akik szívesen tanulnak. Oké, megkapom. Igen, odaadom a kanalát. Azt hittem, hogy gusztustalan lesz, és hány ingerem lesz tőle, de valójában jó volt. Le vagyok nyűgözve. Wow, I'm impressed. Jól van, emberek, remélem önök is megosztják egymással az ötleteiket és a tudásukat a túléléssel kapcsolatban, mint én. Hello, ez Pitt Midwiseman csatornája, a vadon fenegyeleke. A műsorom a túlélésről szól. A készségek finomításának egyik módja, ha a készülődők megosztják egymással ötleteiket. Most a legfontosabb pontokat szeretném átvenni. Úgy döntöttem, hogy itt verek tábort. Sokakhoz hasonlóan Mike és Pete az interneten közzétett videóklippekkel demonstrálják legújabb ötleteiket. Sokan kérték, hogy mutassam be a felszerelésem. Ebben van a felszerelés, ebben meg az étel. Ezeket a videókat több százan megnézik. Értünk a túléléshez. Vagyis amit nem látnak, arról nem is tudnak. És sosem hagyok nyomot. A két férfi összebarátkozott, miután tippeket osztottak meg egymással a neten. Szia, Pete! Hello, Mike!
Ma találkoznak azonban először személyesen, mégpedig Michael menedékhelyén Walesben. Bekészítettem a fatüzelésű tűzhelyemet. Most összehasonlíthatják előkészületeiket, és akár tanulhatnak is egymástól. Elég meleg a kezemnek? Biztosan. Tökéletes. Most, hogy személyesen is láthatom, meg kell mondanom, jó menedékhely a terep miatt. Sok oka van, ami miatt egy átlagember számára nem igazán hívogató ahhoz, hogy csak úgy véletlenül erre járjon. Ez a 36 órás túlélő csomag. Igen. Vészhelyzet esetére, ha mindent el kell dobnom, és csak ezt vihetem magammal, 2 sátorcövek, katonai esőköpeny ponyva, ami alá be tudok húzódni, aztán mehetek tovább. Zacskó a vízgyűjtéshez, szárított étel, például tészta, amit fel tudok melegíteni, de akár szárazon is ehető. Étel, ital, alvóhely, jó kis táska. Hazám. Itt az enyém, valódi Maxpedition. Tényleg? Amerikából. Pete-nek remek kis felszerelése van. Volt pár olyan dolog, amit amikor megláttam, arra gondoltam, hogy nekem is van nagyon hasonló a készletemben. Éppen fölé. Jó volt. Lenyűgöztek Michael fegyverei, főleg mivel Angliában nagyon szigorúak a fegyvertartási törvények. Vigyázni kell, hogy az ember hol csiszolgatja a készségeit. Igen. Középre ment, csak alacsony. Illetéktelen kezekben ezek veszélyesek is lehetnek, de mi egyelőre csak célba lövünk. De ha nincs más választásunk, végső megoldásként persze arra is használhatnánk mindezt, hogy élelmet szerezzünk. Ahhoz képest, hogy sohasem használtad korábban, remekül megy. Igen. Ez is azt bizonyítja, hogy a túlélési készségeket mindig lehet továbbfejleszteni. Ennek a célba lövő gyakorlatnak van azonban egy komoly oldala is. Azt végképp nem akarjuk, hogy vészhelyzetben valaki odalopakodjon és ellopja a felszerelésünket. Természetesen mindent megtennék, hogy elkerüljek egy halálos összecsapást, de ha valóban felbomlana a jogrend, képes lennék-e ölni annak érdekében, hogy megvédjem a családomat? Mindenféleképpen, kétség sem férhet hozzá. Szlovákiában Edward is továbbadja fegyverismeretét a gyermekeinek. Ma azt fogjuk csinálni, hogy megpróbálod térdelésből, rendben? Hadd töltsem meg neked. Oké? Térdelj le, koncentrálj, célozz és lőj. Úgy gondolom, hogy ha már fiatalon megtanítom a gyermekeimnek a fegyver tiszteletét, akkor nem fogják felelőtlenül használni, és nem fognak hibázni. Vegyél még egy kis levegőt, tartsd bent, most lőj. A lehető legrosszabb dolog, ha úgy kerül fegyver egy gyermek kezébe, hogy nem tudja használni. Jól van. Akkor azt utánozzák, amit a tévében láttak, és nem tudják, hogyan kell valójában használni. Ha kész vagy, lőhetsz. Szép volt, kislány. Edward azért tanítja meg a gyerekeit ezekre a dolgokra, mert mint minden világvége váró, ő is tart attól, hogy mit hoz a jövő. Igen, szerintem sokat aggódik a jövő miatt. Szoktunk beszélgetni a katasztrófákról, meg a világ végéről, de ilyen kisgyerekek szerintem nem igazán tudják átérezni, hogy milyen súlyos a helyzet. Ha megnézzük a civilizációk felemelkedésének és bukásának alakulását a történelem során, és megfigyeljük, hogy meddig tartottak és mi történt velük, már fellelhetők bizonyos jelek, amik arra utalnak, hogy már a mi civilizációnk is leáldozóban van. A szlovákiai tanyáktól a városi menedékhelyeken át a kis szigetekig a folyó közepén a brit világvége várók készülnek a katasztrófára. Vajon csak paranoiások, vagy mindenkinek követnie kellene a példájukat? Most jött el az időnk? Nem tudjuk. Csak azt akarom bebiztosítani, hogy ha valóban bekövetkezik a katasztrófa, akkor kissé kényelmesebben tudjam átvészelni, mint a szerencsétlen flótárs a szomszédban. Abban bízom, hogy sikerült megteremteni a feltételeket ahhoz, hogy ne csak túléljük a katasztrófát, hanem át is vészeljük. Utána pedig hosszú távon jól élhessünk. Minden eshetőségre fel kell készülnünk, mert sosem tudhatjuk, hogy melyik pillanatban mi vár ránk. Azért folytatom a felkészülést, mert észszerű dolognak tartom.
És mert tudom, hogy közeledik a rossz idő, és hajlandó vagyok tenni ellene. Készüljünk a legrosszabbra, és reméljük a legjobbakat. Munkatársak Kárpáti Levente, Nagy Márk, Vigvári Ágnes, Makai István, Koch Zita. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digital készítette.